Nem, Eliza. Arthur, kérlek, majd magyarázz el. Hiányzik nagyon ebből a lakásból egy rendes szótár, értitek? Úgyhogy veszek is egy klasszikus szótárat, egy ilyen jó vastagot. Eliza, te még a fejed? Azok a lények... Csak beszélgettem vele, odafigyeltem rá. Zsozsó egy nagyon klassz kislány, Arthur. Mondjuk nem tőled örökölte. A szponzorok nem erre vágynak. A lényeg, hogy a modell megfelelően képviselje a termékeiket. Hogy ki csinált Elizát? Vagy tényleg? Jaj, szívem, szerinted képes lennék ilyesmire? Arthur nagyon dühös lesz, ha értesül a változásról, és... Figyelj, igen? A sorozatokban a gonoszok mindenkit lelőknek a lépcsőn. Vagy megmérgezik a másik. Nem, lányok, mondom, nem megölszik. A következő forduló mégsem egy divatfotózás lesz, hanem egy viselkedés tesz. Lefordítom, a mi kis vadmacskánknak műveltnek és civilizáltnak kell tűnnie, és ami még rosszabb, kedves. Hallottad? Akkor azon Cassandrának Tudom, hogy ezt meg fogom bánni, de majd. Azért jövök csak most, mert még be kellett ugranom a piacra is. Most... Látod? Megint ő az. Én az életfiam előfordul. Itt a kávéja. Köszönöm. Megemelem a fizetést. Szaklatlan.